Sziasztok! Itt vagyunk a Karaván Szalon kiállításon, ahol nagyon sok érdekes lakóautóval és lakókocsival találkozhatunk. Először a Megamobil standjáról jelentkezem. Bemutatunk nektek két lakóautót, ami összkerékhajtással rendelhető. Mostanában nagy divat lett az, hogy összkerékhajtású legyen egy lakóautó, bár nem valószínű, hogy mindenkinek szüksége van erre, de a lényeg az, hogy itt a Megamobilnál van ilyen lehetőség. Itt van nekünk segítségünkre Lazsádi László, a magyarországi és romániai Megamobil forgalmazó, hiszen ő fog tudni olyan részletekről beszélni, amivel én csak ismerkedem. Szia, Laci! Sziasztok! Jó reggelt mindenkinek, üdvözlök mindenkit itt Düsseldorfból, a Karaván Szalonból. Most be fogunk nektek mutatni első körbe 2 4x4-es meghajtású campervant, az egyik a kis tesó, a másik a nagy tesó, az egyik egy 6 méteres, a másik egy 680-as. És hát igazából mi a különbség a kettő között a méretéből adódóan, és ami nekem nagy kérdés volt, hogy ezek valódi összkerekes lakóautók, vagy pedig egy ilyen virtuális összkerék, amivel le lehet menni ugyan az aszfaltútról, de komolyabban leszámoljuk. Nem, ezek az autók valódi 4x4-esek, full összkerekesek, differenciálzárral, gyakorlatilag nem blokkolható, elektronikusan blokkolja magát, elektronikusan kontrollál mindent az elektronika meg a komputer, tehát ezeket az autókat szinte minden körülmény között lehet használni. És nem is én lettem volna az, aki nem járt volna utána ennek az információnak. Az MAN standján ki van állítva a híd, tudtam beszélni az ottani segítők és személyzettel, úgyhogy igen, ez egy valódi differenciálművel ellátott hátsó híd. Annyi a különbség, hogy nem kézzel kell kapcsolgatni, mint egy régi telepjáróban, hanem ezt már elektronika végzi, de hát ezekben az autókban már mindent elektronika végez, már ami az autó vezérlése. Ez néha jó, néha nem, de hát minden esetre erre mennek a trendek. A két különbségről beszélhetünk egy picit, ugyebár mondtam, hogy az egyik egy 6 méteres autó, a másik egy 680-as, az egyik egy középmagas, a másik egy magas autó, az egyik a H4, H3, igen, színe az nagyon különbözik. Ez az autónk, ez a terepszínű autónk, ez jobban most föl van szerelve itt a kiállítás alkalmából terepre, sok olyan kiegészítő van, ami hasznos a terepen, ezért ez egy exkluzív prémium autó most itt. Viszont férőhelyre, ha jól tudom, mind a két autó ugyanakkora, igazából a térérzetet kell kiválasztanod, hogy melyiket választod, a hosszabb, magasabbat vagy a rövidebbet, amivel azért valljuk be, ha tényleg telepre akar valaki menni, akkor ezzel könnyebb lesz mozogni, mint a másikkal. Igen, a 6 méteressel azért könnyebben be tudunk menni olyan helyekre is, amihez nehezebben tudunk oda jutni a 680-assal. A különbség mindenféleképp a légtér beül, tehát a hosszabbik autóba egy húbetünk van, ami gyakorlatilag egy 2 méter x 170 centi ággyal rendelkezik, a rövidebbe, sajnálatos módon azért kisebb a hely, ott egy 140 x 185 centis ággyal rendelkezünk. Igazából, ha valaki nem olyan nagy darab, mint én, akkor azon az ágyon is el tud a párjával kényelmesen lenni, és azért, ha elmegyünk nyaralni, akkor nem baj, ha közelebb vagyunk egymáshoz, elég, ha otthon alszol 2 méter széles ágyban. Igen, ezt az autót, ezt az expedícióautót a hátunk mögött, ezt akár sportolásra is tudjuk használni, hiszen, ahogy mondtam, húbettel rendelkezik, ez egy motorosan állítható ágy bizonyos magasságokba, de azért kétségen kívül a 680-as autóba sokkal jobban elférnek a sportszerek, sokkal kényelmesebben lehet benne pihenni, mivel mind a két autó azért 4x4-es, ezért számolnunk kell egy 130 kg súly többlettel, de azért a kisebb testvére azért lényegesen könnyebb, mint a nagyobb testvére. És világosíts fel egy kicsit. A Megamobil szerintem azért a magyar embereknek nem egy ismert márka még. Honnan jött ez a márka? Hát annyira nem volt ismeretlen, Magyarországon már van egy pár Megamobil, de több mint 2 éve dolgoztunk azon, hogy mi hivatalos kereskedők legyünk. A Megamobil Szlovéniából jön, Maribor mellett 15 kilométerre található Slovenska Bistricába a gyár. Ez egy családi vállalkozás. Ez a családi vállalkozás azért nem annyira kicsi, mert 90 alkalmazottal dolgozik, és éves szinten 450 darab autót gyártanak le. És ami még nagyon lényeges, hogy a Megamobil gyár az körülbelül 40%-a legyártott campervanének 4x4-esre gyárt. Tehát ő már az elején ismert a 4x4-es piacon. És amit még érdemes a 4x4 kapcsán megemlíteni, hogy magasabb a padlónak a magassága, mivel ugye alatta van a kardán, ezért célszerűbb az emelt verziót venni belőle, hogyha fejteret akar valaki. Mi nem vagyunk túl magasak, de hogyha valaki 190 centi, akkor azért nem. Igen, ezért a H4-es modellt jobban tudjuk javasolni, mert
egy alacsonyabb növésű családnak akár nagyon jó lehet a H3-as magasság is. Itt a belmagasságunk az maximum 180 cm, a H4-nél a maximum magasságunk az majdnem 2 méter. És ami még lényegesen fontos megjegyeznünk, hogy a Megamobil a fűtésrendszerbe padlófűtést használunk, ezért a padlónk az 35 mm magas, és ehhez a 4x4-es padló is hozzátartozik, hogy egy magasítottabb verziót találunk, mert szinte az is 17 mm-rel emeli az egészet. Nagyon jól látszik itt, hogy az alappadlótól milyen magasan van a beltéri padló. Akkor ez azt jelenti, hogy elmehetünk télen síelni, snowboardozni, ha lesz egy ilyened. Meg úgy csukódik minden, mint egy páncélajtó, meg nincs ez a fémes döngés, mint általában a Kastenwageneknél szokott lenni. Igen, ez, ahogy te is mondtad, tesztelés során ezt lehet érezni. Oké, szerintem röviden elég ennyi róla, most pedig bemutatjuk azokat a részeit az autónak, ami belülről érdekes lehet. Tartsatok velünk! Ez egy érdekes része a lakóautónak, hiszen mindegyik ágy felemelhető, leengedhető, így hogyha bringákat akarsz berakni alulra, akkor szállításnál fel tudod emelni az ágyat, hogyha meg aludni akarsz, akkor le tudod engedni, ezt Laci meg is mutatja neked. Igen, ami nagyon fontos, ahogy az előbb is mondtam, hogy a két autó között a különbség, hogy itt egy keresztágyunk van, ott egy hosszanti ágyunk van, és mindegyik motorosan állítható az ágy. Most tartunk egy rövid bemutatót, most lehúzzuk az ágyat, és most vissza fogjuk küldeni az ágyat eléggé magasra. Ha levesszük ezeket a terelőket, akkor viszonylag elég magasra föl tud menni az ágy, és ilyenkor sokkal több sportszert tudunk szállítani. Én kifejezetten szeretem a wing felszereléseimet, és nagyon-nagyon neccesen, de bele tudom rakni a DH meg az Enduro biciklimet is a garázsba. Hogyha hátul kiveszitek azt a két határoló elemet, akkor igazából a szörfvitorla bemegy egészen előre, tehát nem kell semmit szétbontani, egyebek, hanem be lehet csúsztatni, a bringának is be tud menni a hátsó kereke, ha ez a hely rövid lenne. Amikor Romániában télen splitboardozni, meg snowboardozni tudunk menni, arra meg ez a garázs teljesen ideális. Vagy esetleg tudnánk még rárakni egy ilyen alumínium sílésztartót, ami önmagában vagy 100 kg. Ez az autó 3,5 tonnára van vizsgáztatva. Én kedves feleségemmel, sportolással, diszkréten, okosan pakolva, simán beleférünk. Néha-néha egy picit meghaladjuk, de úgyis simán beleférünk a hatóságok szemébe. És képzeljétek el, lehet kapni karton ásványvizet külföldön is, nem kell otthonról vinni, sőt a 100 literes víztartályt is fel lehet tölteni, nem csak otthon. És a jó hír, hogy ez az autó nem rendelkezik 100 literes víztartállyal, csak 50 literes víztartállyal, úgyhogy a gyártó gondoskodott és figyelt arra, hogy ne nagyon lépjük túl a súlyhatárt. És akkor egyúttal bemutatjuk nektek a hosszanti ágyat is, ez is ugyanúgy emelhető, süllyeszthető, csak itt nem keresztben fekszel az autóban, hanem hosszában. Igen, mivel ez az autó sokkal nagyobb a garázs részébe, alkalmasabb még több sportszert szállítani, óvatosan, hogy ne lépjük túl a súlyt. Egy hosszanti ággyal rendelkezünk, egy sokkal nagyobb garázsal, ami volumenre is sokkal nagyobb. Vigyázzat, ez az autó 4250 kg-ra van vizsgáztatva, tehát itt már kell a céljogosítvány. Tehát itt is felemelhető az ágy és leengedhető, attól függően, hogy mit akarunk belepakolni. Ez egyébként egy nagyon jó megoldás, mert nem kell pakolászni semmit, megnyomod a gombot, fölmegy, lemegy. Nagyon-nagyon szeretjük ezt a rendszert, főleg amikor a bicikliket kell bepakolnunk az autóba, mert az ágyat tudjuk emelni, kényelmesen tudunk pakolni. Igen, nem kell mindig átszerelgetni az ágyat följebb-lejjebb, azért, hogyha 2 naponta új helyen vagy, ez azért macerásabb. És ami a Megamobilt kiemeli, hogy ő csak és kizárólag motoros ággyal rendelkezik, tehát az ágynak a magasságát nem manuálisan, hanem motorosan tudjuk állítani. Azt még hozzáteszem, hogy 4x4-esben Mercedes-szel is rendelkezünk, aki esetleg egy exkluzíves, prémiumabb lakóautót szeretne, úgyhogy az is van a palettánkban. 7 méteresbe is, meg 6 méteresbe is. Most ezt a két összkerekes lakóautót mutattuk be nektek, hiszen ezek mostanában a trendek, ezekre kattintanak jobban az emberek, de jövünk még ugyaninnen a Megamobiltól lakóautós anyaggal, úgyhogy figyeljétek a csatornát, jönnek a következő anyagok. Sziasztok!